Sziasztok! Bérdi Gergő vagyok, ez itt a Beer Challenge nevű játék. Megmondom őszintén, én nem voltam az elején híve ennek a dolognak, úgy gondoltam, hogy ez is csak egy ilyen Facebookos hülyeség, amit természetesen mindenki le akar utánozni, de hát meglettem végül én is hívva. Sokat gondolkodtam, hogy hogyan csinálja meg ezt a filmet, gondoltam, kicsikét megextrázom, de végül is nem úgy sikerült, ahogy elsőre elterveztük. Ugyanis, ahogy elkezdtem inni a sörömet, ez történt. Igen, ez nem volt kellemes, ezután nem sokkal itt értem magamhoz. Igazából gőzöm se volt arra, hogy hol a fenébe vagyok, egyszer csak bevillant a hátam mögött egy videó. Hello Gergő, egy játék része vagy. Mind a mai napig megfutamodtál az ivás elől. A társadalom gyengénnek nevezett, egy balféknek, aki egy korsó sört sem képes 20 óra meginni. A mai nap felkínál neked a megváltást. Az az eszköz, az asztalon és sörnyitó. Mindössze 24 órát van arra, hogy az 5 üveg sör valamelyikét 20 óra megigyad. Különben az ajtófélnek bezárulnak, és ez a hely lesz a te sírod is. De vigyázz, ha mind az 5 üveg sört egyszerre megiszod, erre a sors juthatsz te is. Neki annyi alkohol került a bérébe, hogy nem tehetett mást, mint hogy fejbe lője magát. Inni vagy halni, te döntöd el, kezdődjön a játék. És ekkor jött a kétségbeesés. Végül megembereltem magamat, és megpróbáltam teljesíteni a feladatot. Elsőre nem sok sikerrel. Persze a sörnyitót az időzítőhöz rögzítették, milyen meglepő. Nagy nehezen kinyitottam az első sörömet, de valami borzasztóan szar volt. Ekkor jött a kétségbeesés, hogy már nincsen sok hátra,
sörből se, és az életemből se. Egy kis időre gyakorlatilag összeomlottam, de aztán egyszer csak becsillant a felismerés. Ha én dotés vagyok, ezt a feladatot nekem gond nélkül meg kéne oldanom. Ami végül sikerült is, igaz, hogy egy csúnya eljutás lett a vége. Úgy néz ki, lejárt a 24 óra, és az ajtó végül kinyílt, és megláthattam végre a napfényt. Sokan úgy gondolhatják, hogy csaltam a videóban, de igazából most újból hagyományos módon is tanúbizonyságot szeretnék tenni afelől, hogy számomra egy ilyen kis feladat nem kihívás. Ez itt egy korsósör. Most újból megiszok egyet, hogy mindenki elhiggye, amit látott. Hát, egészségetekre. Wir sind regelrechte Alkoholvernichtungsmaschinen. Wir saufen bis zum Umfallen, alle machen mit. Und wenn wir dann besoffen sind, dann singen wir unser Lied. Sokakban felmerült a kérdés, hogy kik az én meghívottaim. Nos, a videó végéből ez ki fog derülni. Gratulálok! Sikeresen teljesítetted a próbát. Végre a társadalom megbecsült tagja leszel.
Nincs más dolgot hátra, meghívni a papíron lévő 3 embert jöhetne a játék. Dániel, Gergő,